van kint az erkélyen nekünk egy ilyen szekrény. Egyszer meséltem, hogy vettem Igen, egy ilyet, igen, műanyagból tudom. készült, olyan, mint egy Ami ilyen... bírja az esőt. meg Igen, minden. tehát így gyakorlatilag egy ilyen 170 centis, vagy 180 centis műanyag kétajtós kurva olcsó. Na, a szél, a kis genyó, bekúszott a két ajtó közé, kritikus hirtelenséggel így kibaszta az ajtót, ami hát ugye így elszállt, mint a szar. Tehát így kitörte alul felül a cuccát, és így elrepült, és hát így a rácson, ami nekünk ott az erkélyen van, arra így, tudod, így feltapadt, mint egy szélgát, csak pont a rossz oldalról, és akkor ezt meg kéne oldani, ugye, mert folyik ki a szekrényből minden, meg ott fogja rázni egész este, meg minden. Öreg. Hát olyan voltam, mint a rákhalászok azon a kurva hajón. Vagy legalábbis úgy éreztem magam. Kimegyek, én megoldom, bazd meg, tudod? Mint hogyha 12 hajszárítóval fújták volna a pofámat, fogom az ajtót, amit visz a szél. Tudod, mint egy állat, próbálok visszaverekedni magam az erkély közepére, tudod, hogy visszabasszam, és akkor az a lényeg, hogy ennek a szekrénynek a közepe környékén van egy ilyen műanyag klipsz, ami ilyen zsanérként üzemel. Igen. Alul felül meg két kis püttyök, ami hogy beakad. Ugye ez lenne a nyitási mechanizmus, csak alul felül kitört. Így gondolkoztam, hogy kéne ezt csinálni, bazd meg, hogy jó legyen. Mondom, bekattintom a zsanérba, az egyik oldal az jó. Jó, bekattintottam, közben végig, tudod, mint egy állat, most mi legyen. Nézek, hogy és most? Most mi lesz? Kitámasztottam, bazd meg, a kukával kint. Ez egy körver műanyag kuka. Becsuktam az ajtót, kitámasztottam a kukát. A kukába szerintem 2 hamutányi cigarettacsik lehetett, tehát borzasztó súlyt képzelj el. Ez mikor már így mentem volna vissza, tudod, a lakásba, így kinyitom az erkélyt, már látom a kukát, hogy így megy arrébb, a kurva nyárat, basszak, és tudod, ahogy elhagyta a kuka szélet, tudod, megint, Ne! a kurva nyárat, na figyelj, belőle! Ugye tovább küzdök, mondom, ezt a vágában nem volt rágyújtani még egyszer, mert mondom, végem lesz. Mondom, ez a kuka, ez nem lesz jó. Tartom, gondolkozok, hogy mi legyen. Bazd meg, jó? Bemegyek, megoldom. Tudod, megyek be. Tudod így, hogy megoldom. Na, bementem madzagért. Az a lényeg, hogy ahogy van ennek, kilincse nincs, oké? Hanem ez a dupla műanyag ajtón van egy két fogantyú, tudod, ilyen benyúlós, és a fogantyú át van fúrva. Van egy lyuk. Ez azért van, hogy mivel kinti tároló, így lakattal mondjuk le tudod zárni. Aha, igen. Mondjuk annyi van, hogy tehát a lyuk alatt van egy ilyen 3 mm-es műanyag rész, tehát ezt így a fogaddal rápattintod, szóval nem tudom, mi értelme van, de az a lényeg, hogy ezt be lehetne, tudod így zárni. Mondom, az meg nagyon jó, görcsökötök madzaggal, Zsané, madzag, nem nyílik ki. Dán, spoiler alert, ez nyilván működik, tehát ezt kitaláltam, na de bazd meg. Levettem egyik oldalra madzagot. Nálam a kés, nálam a minden, felkészültem. Szétkapucnizva kimegyek az erkélyre, megyek ki, tovább a széllel. Ajtó beakaszt. Fuck yeah. És akkor most képzeld el azt. Becsukod, és ugye a bújtató alatt van a lyuk. Na, azt képzeld el. És fújt a szél. Az délde. Te meg ott állsz, hogy... Tudod, és így próbálod a lyukba benyomni közben a kibaszott fújja. Hát jobb lett volna egy drót, baszki, akkor. Jobb lett volna egy drót, köszi Jani. Még az volt a szerencsém, vagy a tiéd, hogy nem voltál ott. Öcsém, ameddig átfűztem azt a szart, azt megbaszódok, de végül összejött. Olyan görcs van rajta, vége. Beérsz. Megtépázott arccal. Tehát mint aki egy hétig volt oda a rákhalász hajón, vágod? Visszatérsz az életbe. Meghallottam. Mit? A szekrényajtót. Az erkélyen. Hogy? Hát széttört, nem? Mondom, igen, de mondom, beraktam a zsanért, és mondom, összekötöttem madzaggal az ajtót. De akkor nem lehet kinyitni.